Csak úgy, mint az előző szezonban, három együttest indított az országos bajnokságban az Aqua Ese, a Gyermek, a Serdülő és az Ifjúsági Együttes Hatvani Péter irányításával kezdte el az idényt, ami eddig rendhagyóra sikeredett, mivel az uszoda bezárása miatt az edzéseket Újfehértón tartják, a meccseket pedig idegenben játsszák a csapatok. Eddig négy fordulón vagyunk túl. A Serdülő csapatunk hozza, amit elvártunk tőle. Egy vereségünk van eddig a szezonban. A Gyerekcsapat viszont lépett előre, hiszen az előző fordulóban egész szép játékkal tudtunk nagyon jó mérkőzést játszani Budapesten. Az ifi csapat nagyon sok hiányzóval áll föl, gyakran Serdülő játékosok alkotják azt a csapatot, és ott is most az utolsó fordulóban nagyon jó mérkőzést játszottunk, viszont meglátszódott az, hogy két mérkőzést játszottak a srácok. A regionális bajnokságban induló kisebbekkel Urbin Tamás foglalkozik az egyesületnél. A legfontosabb dolog az, hogy nagyon sajnálom, hogy itt a parkolóban beszélünk, és nem ott benne az uszodában. Hát ez egyik napról a másikra ugye váratlanul ért minket, de sikeresen elindult minden bajnokság, amiben benevezett az Aqua Ese. A Baby, a Gyerek 4, Gyerek 3 és a Gyerek 1 az most fog hétvégén indulni. Nagyon jól vettük az akadályokat. Az első fordulókat szinte egyetlen meccs kivételével mindegyiket nyertük minden korosztályban. Az az egy mérkőzés, amit elvesztettünk, az fogható arra, hogy kicsit megilletődötten játszottak a fiúk, mert az a Gyerek 3-as csapat az én csapatom 2010-es születésű gyerekek, és nagyon hiányzik a kétkapus játék. Keveset tudtunk felkészülni, nem voltak edzőmeccsek, mármint taktikailag felkészülni ezekre a mérkőzésekre, de azzal főzünk, amink van egyenlőre, és ugye Újfehértónra járunk át edzeni, nagyon sokan vagyunk, kevés a hely, alacsony a víz szint, tehát nehezen tudjuk összehozni azt, hogy tartani tudjuk azt a formát, amit augusztus óta már elkezdtünk, de igyekszünk edzőmeccsekkel pótolni a hiányzó labdás játékot. A fiúk mellett a lányok számára is elkezdődött a szezon. A lányok nagyon ügyesek, az elvárás az lenne, hogy legyenek még többen, de egyelőre 13-14-15 kislánnyal dolgozok. A Gyerek 3-ban mind a két meccsüket megnyerték, és az EGRI csapatot is megvertük, akiket eddig nem sikerült. Ők külön indulnak, tehetséggondozó bajnokságban is, 2010-11-eseknek van kiírva, már a második forduló is lezajlott, ott is négy mérkőzést játszottunk, egyet elvesztettünk, hármat megnyertünk. Ott nem én vagyok a csapatnak az irányítója, de a csapat gerincét ugye a nyíregyházi lányok adják, mert az északi régió csapatában indulunk, ahol több kislány van, a Miskolc, Kazincbarcikai gyerekek vannak még mellettünk, és most hétvégén pont Dunaújvárosban voltunk, ahol csak nyíregyháziak voltak, mert nem tudtak eljönni a többi egyesületből a gyerekek, és nagyon szép eredményt értek el, nagyon jól játszottak, le a kalappal előttük. A hétvégén a kisebbek Egerben szállnak medencébe, a Gyermek, a Serdülő és az ifjúsági csapat pedig Szegeden játszik bajnoki mérkőzést.